Hogyan vernek át a kriptomafiózók NFT matricákkal? Szia barátom, régen találkoztunk, van egy kegyetlen jó ajánlatom. Tudom, már 5 MLM céget ajánlottam neked, és mindegyik kuka, de ez tuti, ebből tényleg nem maradhatsz ki. Hogy hova van beegyezve a cég? Hát a Brit Virgin szigetekre. Hát mondják azt, hogy ugye itt teljesen titokban vannak a tulajdonosok, meg hogy ugye nem kell adózni, meg hogy ez egy ilyen offshore temető, de ez nem igaz, ez nem ezért van így, ezt te nem értesz, ez csak az ilyen irigyeink mondják, hogy ezzel bármi probléma lenne, ezzel semmilyen probléma nincs. Mit kell venned? Egy NFT kriptomajmot, és ajándékba fogsz hozzá kapni tokeneket, amiket majd kimintelnek, kibányásznak, kivalidálnak, és tulajdonképpen abból a sok ajándék tokenből te majd milliómos leszel. És akár vehetsz magadnak egy S kategóriás Mercedes-t is. Mutatom is. Tedd a szívedre a kezed. Hol van nagyobb biztonságban a pénzed? Ha itt az Európai Unióba, Európai Uniós engedélyekkel vásárolsz tokent, úgy, hogy pár hónap múlva itt a MiCA, hiszen ezt már jóváhagyta az Unió, pár hónap múlva nem is lehet máshogy, csak engedéllyel ugye kriptovalutákat vásárolni. Itt van jobb helyen és nagyobb jogbiztonságban a pénzed, vagy ha esetleg te a Brit Virgin szigeteken vásárolsz valamit kriptóért cserébe, amiért tulajdonképpen nem kapsz más, csak egy ilyen kripto NFT majmot, amiért te majd ingyen fogsz kapni valamiféle tokeneket, és igazándiból reklamálni se tudsz, hiszen a Brit Virgin szigeteki cégeknek az a lényege, hogy teljes anonimitásban, teljes titokban van a valós tulajdonos. Szerinted hol van jobb helyen a pénzed? Egy ilyen helyen, vagy itt az Unióba, uniós engedélyekkel a háttérbe? Szerintem nem kérdés. Segítsünk egymásnak mi itt a MiCA Ready Team közösség. Ha te is hallottál olyan projektről, ahol különböző ilyen trükkös megoldással akarnak pénzeket levenni, ilyen scamek vagy átverések, akkor nyugodtan ide a kommentmezőbe írd le azt a trükköt, amivel ugye itt a pénzedet próbálják megszerezni, meg nyugodtan írd ki azokat a cégeket, amik szerinted ilyen csaló-család szándékkal jöttek létre. Ha csak egyetlen egy embert meg tudunk attól menteni, hogy a nehezen összehozott megtakarításait elveszítse, akkor már megérte ezt a videót elkészíteni. Sziasztok!